Milyen a hozzájuk beosztott sorkatonai szolgálatokat teljesítő fiatalokat a legjobb tudásuk szerint fogják felkészíteni a hazánk védelmét biztosító feladatok teljesítésére. A tiszti eskütétel ünnepélyes perceiben szólnunk kell országunk biztonságának helyzetéről is. A magyar kormány hazánk biztonságának legfontosabb elemeként országunk politikájának következetességét tekinti. Következetességet a gazdaság helyreállításának folyamatában, az ország belső stabilitásának meg, amikor határainkon érett, a készárkonfliktus évek óta tartó folyamatában, a Magyar Köztársaság közvetlen közelében ugyan nem ellenünk hiányzó, de egyre fokozódó feszültség érzékelhető, amelyben a szemben álló felek közötti fegyveres összecsapás veszélye is megvan. Ez a tény országunk biztonsága szempontjából nem hagyható figyelmen kívül. A magyar kormány a közelmúltban éppen ezért tett a szükséges mértékűnél nem vagyunk, megelőző elsősorban technikai jellegű intézkedéseket. Ezek mindenek előtt a határőrizet megerősítésére, a légvédelmi erők készültségének szigorítására vonatkoznak. Nem jártak együtt a Magyar Honvédség alapulatai átcsoportosításával, készültségi helyzetének változtatásával, a békekiképzés rendjének módosításával. Aggodalommal figyeljük azt is, hogy megváltozhat a hazánkhoz szomszédos területek nemzetiségi összetétele, ami negatívan érintheti az évszázadok óta ott élő magyarságot, és tovább destabilizálhatja a kialakult helyzetet. Országunk mindent elkövet a békés rendezés érdekében, de semmilyen formában nem kíván beavatkozni a kialakult helyzetbe, és megtesz mindent annak érdekében, hogy távol tartsa magát a fegyveres konfliktustól. Egyetlen a konfliktusban résztvevő fél mellett sem kötelezi el magát, egyikük számára, így a horvátoknak és a szerbeknek sem nyújt előnyöket. Következetesen betartja az ENSZ biztonsági tanácsának határozatait, amelyek a válság rendezésére irányulnak. Ifjú tisztek! Önök esküjükben azt fogadták meg, hogy hazánk függetlenségét minden körülmények között megvédik, gondoskodnak az önökre bízott beosztottakról, alárendeltjékről, harci technikai eszközökről. Esküjük egy életre szóló hivatás kezdetét jelenti, melynek során valamennyien, mint a tisztiklat tagjai, a demokratikus jogállamiság követelményeinek megfelelően a fegyveres erők feladataihoz igazoló korszerű szakmai ismeretek birtokában különleges közszolgálatot teljesítenek. Tanulmányaik befejeztével új beosztásaikban meghatározott feladataikat az eddig megszokott körülményektől merében eltérőekkel végezni. Lehet, hogy lesznek, akik távolabb kerülnek a szülői háztól, lesznek, akiket olyan helyőrségbe osztattak be, ahol nincsenek ismerőseik, barátaik, vagyis a szó teljes értelmében új életet elkezdeni. De mindenki számára bizonyos, hogy függetlenül attól, hol kezdi meg a hivatásos szolgálatot, a főiskola az egyetem által teremtett nyugodt tanulmányi körülményeket elváltja a szolgálati kötöttséget, a kiképzés szigorúságot. Új beosztásaikban már nem a kandorában, vizsgákra történő felkészülési plannával találkoznak, hanem az önökre bízott honvédekért és határőrökért, technikai eszközökért vállalnak számon kérhető erkölcsi, fegyelmi és anyagi felelősséget. Lehet, hogy megélhetési körülményei nem lesznek arányban a fegyveres szolgálat nehézségeivel. Azonban az ország gazdasági helyzete átmenetileg még nem teszi lehetővé, hogy az önök hivatását megillető anyagi megbecsülést biztosítson. A fegyveres erő költségvetése ugyanis nem éri el azt a szintet, hogy mindent megadjon a haza fegyveres szolgálatát vállalók számára. Ugyanakkor várható, hogy a parlament még ez évben elfogadja a fegyveres erők és rendvédelmi szervek hivatásos tagjainak jogállásáról szóló törvényt, ami reményeink szerint a nehéz hivatás anyagi megbecsültségében is kedvező megoldást jelenteni. Önök rövid időn belül bevonulnak alapozataikhoz szolgálatok megkezdésére. Ez az élet nem lesz ismeretlen,
hiszen tanulmányai folytatása során is jártak már csapatnál, gyakorolták a parancsnoki munkát. Mégis életük most kezdődő szakaszában újabb és újabb kihívásokkal fognak találkozni, amelyekre a főiskolai, egyetemi jegyzetekből nem tudtak felkészülni, és azokra a válaszokat az esetek többségében önállóan kell megadni. A Magyar Honvédségnél első tiszti beosztást kezdők számára nehézséget jelentett majd az is, hogy a hadsereg jelentős szervezeti átalakítás és technikai korszerűsítés előtt áll. A Magyar Köztársaság parlamentje ugyanis azt határozta meg számunkra, hogy néhány éven belül egy létszámában kisebb, de ütőképesebb és szervezettebb honvédséget alakítsunk ki, amely képes lesz a NATO-hoz való csatlakozásra. Mindezt úgy kell megvalósítanunk, hogy figyelemmel kell lenni hazánk biztonságpolitikai helyzetére, és arra, hogy az átalakítás nehézségei ne befolyásolják a hadsereg hadrafoghatóságát. Önök az átszervezéssel járó feladatok kezdetén lépnek szolgálatba, és vesznek részt abban a folyamatban, amely minden katonától, függetlenül rendfokozatától és beosztásától nagy odaadást igényel. A nehézségeket csak úgy hidalhatják át, a munkájukat úgy szervezik, hogy környezetükben képesek lesznek érvényesíteni a kölcsönös bizalom, a segítőkészség, a bajtársiasság és a megértés gyakorlatát. Legyenek mindig korrekt partnerek, fordítsanak nagy figyelmet arra, hogy emberi kapcsolatokat alakítsanak ki a sorkatonákkal, segítsék őket gondjaik, problémáik megoldásában. Ugyanakkor legyenek követelménytámasztó parancsnokok, mert a beosztottakkal szembeni következetesség az önök tekintélyét fogja növelni. Beosztottjaikat egyenlő mércével mérjék, és ez a mérce a szolgálatellátás, a tisztesség, a fegyelmezettség és a bajtársiasság legyen. A hazafegyveres szolgálata annak valamennyi nehézsége ellenére is szép, érdekes és élményeket nyújtó hivatás. Ha betartják a szolgálat teljesítéssel összefüggő szabályokat, és törekednek a még magasabb szintű követelmények elvárások szerint végrehajtására, akkor a kiképzési feladatok teljesítése nem okozhat gondot, megtalálják a szolgálat szépségeit, és élvezni tudják beosztottaik és tisztársaik bizalmát is. Szolgálati feladataikhoz államalapító Szent István király szóló intervét ajánlom önöknek, amely így szólt. Légy türelmes mindenkihez, nem csak a hatalmasokhoz, hanem azokhoz, akik nem férnek a hatalomhoz. Aztán légy erős, nehogy a szerencse túlságos a balsós letaszítson. Légy mértékletes, hogy mértéken túl senkit ne büntes, vagy károsztas. Légy szerény, hogy sohasem harcolj az igazság ellen. Légy becsületes, hogy szándékosan soha senkit gyalázattal ne éles. Tégy meg mindent azért, hogy valamennyi alattvalóddal együtt, gondtalanul, ellenséges támadásoktól nem háborgatva, békében végezhesd életed pályáját. A közel 1100 éve elhangzott mondatok ma is aktuálisak, szinte a tisztelt szembeni erkölcsi követelmények alapillérei lehetnek. Néhány perc múlva a tiszta hatás ennyihez igazodva az önök tiszteletére csendül fel a Kossuth téren a szózat csodálatos dalban. Örökbecsű szövege minden magyar számára helytállást a haza szeretet fejezi. A szózat egy hivatásos tiszt számára két alkalommal hangzik el. Először tiszti esküjekor, másodszor pedig akkor, a tisztességes, becsületes, hazájához szűszolgálata után tisztársai végletéig lesznek tőle. Megköszönöm szüleiknek, tanáraiknak és parancsnokaiknak, hogy tanulmányidejük alatt biztosították a szükséges feltételeket, és türelemmel segítették önöket hivatásukra való felkészülésükben. A nehézségek leküzdésében önök mellett álltak, melynek eredményeképpen ma itt a Magyar Köztársaság állami zászlaja, a történelmi logó, a parlamenti épületen letehették tiszti esküvőt. Elvárom, hogy a megszeretett
hazánk érdekében hasznosítsák, megfelelve népünk bizalmának, parancsnokaik elvárásainak. Tudásukat állandóan bővítsék, legyenek példaképek beosztottjaiknak és tisztásaik. Hazánk biztonságának és függetlenségének védelmét társadalomot a fegyveres erőkre bízta. Ennek az alkotmányban is megfogalmazott elvárásnak mindig és minden körülmények között eleget kell tenni. E nehéz, de megtisztelő feladathoz kívánok Önöknek sok sikert, erőt és egészséget. Díszesztolj! Figyelj! Díszesztolj! Vigyázz! Fogadás nyugodó! Köztársaság dolgójának! Tisztelet! Meg! Oszlop a csapatzászlóra! Századonként egy irányjelző táv közt. Csapatzászló utánam! Lépés! Indulj!
Érdekes? Igen.